A kirándulás sorozat záró rendezvényén 253-os kisdiák gyűlt össze. Izgatottan érkeztek az eseményre. Harmadik helyre lettem, és a városházat rajzoltam. Az iskolákban közösen készítették el a leporellókat. Miénk lerajzoltuk azt, ami jártunk, voltak emlékművek, én egy fát is rajzoltam, és Nati pedig hozza a leveleket, és ott a feliratok is voltak. Nagy megtiszteltetés, hogy a Majsai úti általános iskola adhatott otthont a rendezvénynek, nyilatkozta Bognár Beáta, az iskola igazgatója. Rengeteg gyereket, tanítót, pedagógust vonz ez a rendezvény ide ebbe az iskolába, és hát nagyon nagy öröm számunkra ennyi boldog gyereket itt látni az iskolában. A legnagyobb ajándék mindenki számára a közös szórakozás volt, emelte ki Petkovics Márta, a Magyar Nemzeti Tanács végrehajtó bizottságának tagja. Reményét fejezte ki, hogy a jövő évben is hasonló programmal kedveskedhetnek a vajdasági magyar kisiskolásoknak. A pályázatunkra meghirdetett leporellók és beérkezett egyéni rajzoknak a kiállítását nyitottuk meg, amelyet egybekötöttünk egy kis koncerttel és egy ünnepi műsorral. Azt hiszem, hogy a Palicsi Miroslav Antich általános iskola négy osztálya megérdemelten nyerte meg az iskolájának az okostáblát. Az egyéni díjazottak pedig kis ajándékkal tértek haza. A kiállításon a diákok és a tanárok mellett jelen voltak a program szervezői, valamint a Magyar Nemzeti Tanács tagjai. A jó hangulatról pedig a Juhász zenekar gondoskodott.